Hello! Srácok, mielőtt elkezdenénk, nem tudtuk az én telomról felvenni a live-ot, már valaki felfüggesztett május 1-ére, és na, akkor fogjuk tudni felvenni nektek a paralive-ot. Szóval mindegy, így TikTok videóra kirakjuk. Na, gyerünk, menjünk. Most, srácok, a pincébe lesz. Orangutan, Tobi. Na, gyerünk, menjünk. Nyitva van. Nem tudom. Fényes nappal van. Hát még nem fényes nappal van. Sziasztok. Mi az Isten? Így? Vagy legyen kinyitva? Legyen kinyitva. Hát így nem horrorisztikus. Úgy legyen bezárva. Biztos, hogy nem. Úgy. Jó. Ilyen szeles idő van. Igen. Nézzétek, mit van. Igen. Menko. Jó, így legyen. Nézzük meg. Mi az Isten? Mi az Isten volt? Tessék, gyere ki fel! Nagyon. Fogtak, Istenem. Félek. Most seprővel kell lesz lemenni. De a seprő hogy került oda le? Amúgy igaz. Mi az Isten? Mi volt ez? Tesó, félek. Én is. Itt vagyok, semmi. Ez is komoly. Igen. Szerintem menjünk le újra. Menjünk le újra? Igen. Jó. Hát le kell menni. Igen, a videóért. Igen. Fog csak. Május 1-én lesz egy... felveszünk. Nézd, meddig tudok fönt maradni? Na. Azt. Mi volt ez? Majdnem leest. Hallottad ezt? Igen. Amúgy még mindig itt van ez a kézlenyomat. Igen. Mutasd még egyszer a kézlenyomatot. Na, mutasd még egyszer. Itt van. Mi a fasz? Én félek. Tudjuk, hogy oda lent vagy. Gyere elő. Léci, nem akarunk bántani. Léci, ne háborgass minket. Vagyis hát inkább háborgassál. Léci, hagyjál békén minket. Nem akarunk rosszat. Én se, mi is. Mi a fa? Hallottátok azt? Hallottátok ezt a mint a vízcsobogás? Igen. Mi a franc? Mi a fa? Mi ez? Tesó, na nyugodj már le. Léci, Szörny. hagyjál minket békén. Hagyjál Léci békén, nem akarunk neked semmit sem csinálni veled. Mi ez? Félek. Gyere már lefele. Menjünk le. Mi a fasz? Ott egy dungó. Az csak egy sima légy. Mr. P. Mr. Bean. Please, Mr. Bean. Mi ez? Kis macs.
De valami leköltözött, az biztos. És mit keres ott? Az a pingpong labda a közepén. Középen. Igen, Hanu, menj le. Nézd körül. És nézzétek meg, fényes nappal. Hát nem fényes nappal van most. Tesó, most megy le. Nézd körül. Nézd meg, mi van ott lent. Nézzétek, fényes nappal. Tessék lemenni. Te menjél inkább, én fogom a kamerát. Nézd! Fényes nappal! Ma menjél már. Nem, te fogj oda, vagy én fogom a kamerát, meg lemész. Hú! Jó, oké, és ebből el lehet legyőzni a félelmet. Gyerünk. Amúgy a tesó most lemegy le, és megnézi, hogy most mi van. Szóval, igen, megnézzük, hogy mi lesz. Mi a fasz van, tesó? Mi a fasz? Elkezdett téged követni? Labda? A labda elkezdett követni. Mi a fasz? Léci, menj le, nézd meg. Menjél le tele. Menjél. Nézd. Menjél. Te vagy előre. Jó, akkor menj már le, én is legyőztem a félelmemet. Menjél. Siess. Most te mész le. Nem megyek le. Akkor gyere már veled. No. Menj előre. Stop. Gyere belem, itt mellettem legyél, félek. Ne félj. De bazd meg, még így csináltam. Mindegy. Gyere. Jós kacok, ennyi lett volna. Majd ide. Nem. Még menjünk ide be. Gyere. Gyere. Jöjj. Sziasztok! Ennyi lett volna ez a... Sziasztok! Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok! Sziasztok!